Peti, keszel el? Jó, rá lehet majd. Peti, egy békejelet. Go! Igen, kesztyű felvesz. Az övet kapcsolt be. Ma vállom, nem vettem a kesztyűt, hallod? Persze, hideg van. Nézzük meg, megfordul. Most aztán... Gyönge őrült, bazd meg. Hát meg kell szokni. Vigyázz, mert jön, bazd meg. Azt a kurva. Ja! Jó! Majdnem egy kerítés! Majdnem egy kerítés volt. Ferike, szerintem vigyázzál, mert Petruska közlekedik. Ahogy lát. Na ilyenkor mi van? Mindjárt vigyázzál, benne jön fölfel az agresszív. Badd meg már. Képes még a ropert is el. Nézd! Jaj! Azt a kurva! Mindjárt elfogja, hallod? Fogd meg már! Nincs fék. Aha. Most jön forrás, ez nem volt olyan szép, mint a másik. Nyertek jön. Aj, de gyönyörű! Ide be. Csapd meg! Segíts! Na így a fasz! Kibaszott egy gyerekkel! Hú! De tényleg megy, mint az ő. Nagyon! De nem úgy maga, hogy tudod. Oda! Ott vannak! Vigyázz, Miceno, bazd meg! Jancsi Bogár, mindjárt izé lesz. Nem ellenfőm. Lefele, na szép volt ez a fordulás. Vigyázz, Bogárka! Nagyon komoly. Nagyon! De tényleg jó húz, mint az állat. Bogárka, vigyázz, jön! Vigyázz, nincs fék! Hogy mindjárt itt basszak össze. Hát én mit csinálj? Ja, erdőben ki van tiltva, de hát itt nem nincs összebasszani. Jó, Itt, de kicsi gép, egy 500-as mit csinál? ja, erdőben azért van kitiltva a vadállatok, mert már az állatokat izérli. Összebasszák. Összebassza az utat, meg az állatokat, tudod? Hát így büntetnek ki az erdőbe. Jaj. Jaj. Az biztos. Ennyi félre van.